Azaz, itt a hátra, én beleforrom mind a két oldalra, és kilököm magam. És kilököm magam. Csak dinamikusabban oldalra. Üt föl, üt föl, üt föl, üt föl. Itt csak egyet, és kilendül. Csak a tör. Egyet, dinamikusan. Egyet, és abból kilendül. Csak jövök, kiemel a fél, talpal kirúg, kiemel a fél, talpal kirúg. Azaz, itt csak röki el magát, egyik oldalra beleáll, és kilendül. Csak szalomba kilendül a végéig. Csak szalomba kilendültem a végére. Csak teljes erejű megindulás, kocogás, teljes erejű megindulás. És teljes erejű megindulás. Ismét 1, 2, és a harmadik a teljes erejű. Fokoz, és kinyújt, és marad ott. Beszívtam a levegőt, csak kilépek, és tol ki.